Hát mi régóta ismerik egymást. Gyerekkorunk óta, 10 éves korunkban találkoztunk először. Egyrészt mi 69-ben kerültünk ide, tehát akkor 69 és 70 táján. Én egy kereső ember voltam, nem katolikus, vagyis hát keresztény ember, de végül is olyan hitetlen Tamáska. Úgyhogy ilyen kételkedő típus voltam mindenben. Ugye Jóska szabadság szintjei már tényleg olyan szintek, amit a közvélemény egyszerűen nem viseli el ezt a fajta szabadságszintet. És azt mondják, hogy Jóska törvényen kívüli. Hát, tehát, hogy úgy él ebben a világban, úgy él a saját falujában, mint aki előtt ugye, és mellett nincsenek törvények. Mikulás voltam a templomban, így van? És akkor szóltál, hogy nem volna kedved betlemezni. Igen. Szóval, hát így és tényleg Mikulás volt a szószoros értelmében. Nem tudta senki, hogy ki vagyok. Tehát nem egy gügyüge alak, aki oda megy a kisgyerekek, ez egy kücsike, hozzá egy kis csokikát, Mikulás bácsi megsüveg. Igen, tartása volt a Mikulásnak. Aki rossz volt, arra elmondta, hogy te bizony egy kis virgácsot érdemelsz, egy kis szenet, egy kis csutkát. Na de azért emellett kapsz egy kis szaloncukrot, és tudod, szóval ebben a játékban volt valami. Én magam is játszottam az Öreg Pásztort, és nagyon szerettem az Öreg Pásztort szerepét. És Jóska, azt hiszem, hogy ő az életben is éli ezt a szerepet. Ugye több életet élni egyetlen egyben, szóval ő tényleg azt éli a mindennapjaiban és a betlehemi játékokban is. Az nekem egy plusz. Hát ez csak plusz, persze ott teljesedik ki az ember. Hát meg ma eleve az a millió, az a közeg, ugye, hogy hát az a szeretet, hát szeretetről szól az egész. A hattyú, meg szegfű, ha mondjuk már szegfű az elment, de még a lánya az megvan, meg a kutyóka. Mindegyiknek neve van amúgy. Hát most elvándoroltam ide kijebb. Hát ott mit tegyenek? Hát a kis fű van, erre meg van napraforgó, kis tyúkhúr, ez az amaz, hát esznek valamit. Hát tele van a hasuk általában, úgyhogy tudják, hogy mit kell enni. Végül is másból nem élek, csak ebből, meg hát a művészetből néha cseppen csúrral, hogy festek ilyen pincéket, kidíszített, mit tudom én, ilyen szüretelők, akkor 6 lovas hintó, mit tudom én, ilyen parasztokkal, meg ilyen szürke marhákat. Mikor ki mit rendel, megcsinálom, de csontból is szoktam így faricskálni, lábszárcsont, szarvasagancs. Akár most is, tegnap előtt is találtam itt egy agancsot, úgyhogy annak a rózsájába, vagy bármibe, vagy fába, vagy kőbe, nekem mindegy. De úgyhogy vászonra is ugyanúgy elizélek, azt abból néha azért csöppen valami, nem mondom, hogy nem. Jó van, jó van. Na, nyugi. Őnek mondjuk az életvitel teljesen más, mint a többi átlagembernek. Hát most állattartással, nem tenyésztéssel, azt nem lehet mondani, foglalkozik. Őnek más a felfogása, mint a többi átlagembernek. Teljesen más, különböző. Ő nem a haszonra megy, ő a kettelés, a szórakozás, ami őt motiválja. Annyira természetbarát, hogy őnek ez nem gond, hogy mondjuk, ha valakinek olyan igénye van, hogy kellene gomba, az biztos, hogy ő luftottan fog. Ő kimegy, és akkor már tudja, hogy hol, mikor, mit. Ha nem így van, akkor nem is indul neki. Elkapja a fászlant, tudja az előhelyét, és megfogja. Nem azért, hogy tönkre tegye, csak az, hogy annyira együtt él a természettel. Van neki egy csomó állata, ő nem adja el, nem értékesíti, hanem csak van neki. Tehát nem az, hogy fejjel teheneket, és akkor értékesíti a tejet, vagy ha van szaporolat, akkor eladja. Nem, ő csak van. Az, hogy ez neki mire jó, azt nem tudnám megmondani. Ő tehát a pénz nem érdekli, magyarul, hogy úgy mondjam. Számtalanszor beszélgettem, volt olyan, hogy nekem
meséltem, hogy lovaim voltak, és akkor mikor kezdett, volt olyan, hogy takarmányt elvitt neked, jó haver volt, társadalmi munkába. És akkor beszélgettem vele, volt olyan, azt mondja, hogy most per pillanat nincs csak 50 forintja, és akkor mikor lesz majd jövedelem, viszont nem érdekli annyira, hogy kenyér legyen, viszont tovább nem érdekli semmi. Nem olyan, mint átlagember, hogy harácsol, meg gyűjt, hogy na minél több. Igen, szóval nagyon-nagyon szerényen élő ember. Bizony nagyon sokat nélkülözik, megmondom őszintén. Nagyon. Lehet látni egyéniségéről is, ugye bizony, hát arról van szó, hogy segíteni kell, elfogadja. Hát ez van. Ő abban az állatállományból, amit ő mondjuk így most, amit ő abban foglalkozik ki minden tenyésztésekkel, meg mit tudom én, hát nem nagyon jövedelmező dolgok ezek. Itt is született, mi is itt születtünk, és amióta kezd mozogni, hát mondom, nekem igen jó barátom, mert én szeretem őt, mert én is természetrajongó vagyok, rengeteget járok a határba, és szokok vele itt-ott találkozni, és akkor mindig elbeszélget egy kicsikét. Hát mondjuk, hogyha valaki kellene hal, őnek Józsi megenném a rántott halat, akkor ő biztos, hogy nem luftra megy, mert ő az biztos, hogy fog tudni fogni. Ő tudja, hogy hol lehet fellelni, meg is tudja fogni kézzel. Mert a halak a pandalban vannak, tetszik tudni. Na most ő bemegy, és mert ezek így vannak sorba. Van egy folyó. Ipoly. Na most abban van ilyen mélyedés, amit a halak kimájnak, vagy tudom, így a természet így alakította. És akkor ott vannak, és tudja melyik idő, mert nem mindegy, hogy mikor megy, mert van olyan, amikor nincsenek bent azok. Ő tudja, és akkor bemegy, és akkor szépen így végig somagásra megfogja a kopoltyát, hozza ki. Annyira tisztában ezzel a dolgokkal, tudja, hogy hol keltenek, hol tojnak, és ez úgy tud közlekedni, hogy olyan finoman, hogy szinte észre sem veszik a vadák el. Mondom, szinte ilyen ősember típus valahogy. Igen, régi. Igen. Hát nem még a viselkedése. Minden. Mint ha ős volna. Fászán megfogva ilyeneket. Mint ha ősember volna. Nem élezzed vissza ő, nem azt mondom. Így jó haverságban vagyok vele, csak mondjuk nem tudom, azt nem mondom, hogy a szívéhez tudtam férkőzni, mert ő egy teljesen más világ. Hát én más gondolkodású egyéniség, mint alkoholt nem fogyaszt, meg én nem lehet, hogy meghívom egy sörre is, akkor ott elbeszélgetünk, vagy valamit, esetleg nagyon ritkán egy időtét elfogad, és akkor én megragadok minden alkalmat, tudjak vele beszélgetni, mert szeretem ezeket a dolgokat. Mindennél fontosabbá lesz az, hogy megértsd az itt létedet, amíg itt vagy. A 20 éves koromban írt versemet tartom ma is fontosnak, amiben a lehető legegyszerűbben leírtam azt, hogy szeretni indultam, azóta úton vagyok. És álmomból kitakarnak a csillagok, képek riadnak bennem. Ablakunkon jégvirágkakast kappanol a reggel, jászpendelybe öltöztetve szemmel ver anyám, édesanyám ad rám inget és gatyát, vállamra az se baj, ha üres tarisznyát, éneket a számra. Kalitkába zárva verdes ősemlékű idő, időmbe fulladnak a lelkek, akik szerettek, szemembe homokot hord a szél, félelemmé issza látomásaim. Pecsétes versel számon, legendák nyomában járok. 7 országon innen, távol, vágóhídjaink vérvörös zajától, vadvirágzokogású estén vágyaimat kerékbe tört csöndön tovagörgeti a fény, s ami marad. Mint az atyának emelt tenyéren a kenyér kiszikkattan, madár látta magányából, felgyorsult szívveréssel,
szétosztom köztetek. Pogány hitemből testálok rátok, fekete szárnyakon, fehér gondolatot. Szeretni indultam, azóta úton vagyok. Hát végül is 95 óta elkezdtettem ki magam, hogyha úgy, hát végül is adót fizetek, mondjuk még tavalyit még nem fizettem ki, azt majd az idén fizettem, mert még nem volt rá alkalmam, mivel hogy volt rá hogy pénz. Hát majd most a büntetéssel együtt majd ki lesz fizetve, úgyhogy a késedelmi kamattal együtt tenni az egész. Ott egy ilyen törés következett, de végül is mondhatom azt, ami által, hát végül is nem az, hogy büntettem magam, vagy mit tudom én, nem tudom megmagyarázni, hogy miért, de végül is ezt választottam, így döntöttem. De inkább az állatokat választom, és kint szabadon, mit tudom én, akár fedél nélkül, de akkor is úgy élek. Hibáztatom magamat ezért, hogy végül is, hogy miért nem vittem akkor magam, mert a D-ben mindig ugye leszoktam fektetni, aludni, mert általában ugye a kicsiket leszokás, megebédeltünk, és akkor utána hát elmentem a húgomhoz, hogy mondom, hogy a fát összevágnének, mert szoktam segíteni, hogy a húgomat meg szoktam látogatni, hogy mi van, mert ugye ott is már a sógorom nem él, hát én segítek. Jöttek, szaladtak, hogy ég a házam. Úgyhogy magam se tudom, hogy, de füst volt, és akkor hát itt bementem én, úgyhogy ilyen pufajkába, meg ezért, hogy be voltam locsolva, tapogattam, hát ugye nem lehetett látni, hogy a füstöd, el levegőt úgy nem vettem, de nem találtam. Úgyhogy valami szőrös volt, lehet, hogy az abban a bundában volt.
engemet onnan elküldtek, meg minden, és akkor a barátom az hozta ki, és akkor utána láttam, hogy az milyen, úgyhogy már akkor már készült. Akkor el akartak vitetni, meg mit tudom én, micsoda. Ő aludt, amikor meghalt, úgyhogy megfulladt, úgyhogy, és utána szenvedett ugye égéseket, meg minden, úgyhogy amikor már megtaláltuk. Hát utána már nincs értelme különösebben, igen, így állataimba találtam meg, úgyhogy hát igen, ide. Hát végül is kényszerűségből is, meg hát, vagy vezeklés, vagy mit tudom, hogy végül is, hogy minek mondjam. Hát büntettem magam azzal, hogy ott kint végül is jól éreztem magam kint, úgy ahhoz képest, hogy másnak ez nem egy olyan dolog, de hát ez van. Mostanáig, mondjuk most már nem élek kint szabadba, úgyhogy eddig tartott. Hát általában ez olyan, hogy az ember, amit a legjobban szeret, az mindig az eszében van, azt nem tudja kitörölni, itt sem, meg úgy sem. Úgyhogy most nem az, hogy én hibáztatom magamat, mert végül is én nem tettem róla úgy. Ez van. Csak az, hogy a megtörténteket nem tudja az ember meg nem történtét nyilvánítani, úgyhogy sajnálom, hogy nincs köztünk, vagyis hát nincs mellettem. Még ha beteg volt akkor is, mert én szerettem. Hát én neveltem őt, végül is én voltam gyesen, úgyhogy 3 hónapos korától én neveltem 9 éves koráig, mikor ez a tragédia bekövetkezett, én addig gyesen voltam. És akkor utána persze megszűnt a munkahely, utána meg már, hát hogy ott voltak az állatok, nem tudtam hova menni. Februárban volt az esküvő, augusztusban ő már nem volt velem, úgyhogy augusztus 3-ától ő már elköltözött itt be, és hát elment 86-ba. Küldött szép levelet, és mondjuk most nem mutatom meg, hogy mit írt bele, meg minden, de szóval ő gyilkosnak tartott, meg minden, szóval mindennek elmondott, amit létezik, úgyhogy ő szerinte én voltam a gyerekemnek a gyilkosa. Hát biztos, hogy én szerettem a gyerekemet, meg hát akkor nem nevelem 9 éves koráig, azt rágyújtom a házat. Gondolom, azt minden érték ott marad, azt akkor fedélkül legyek, hát azért ilyet elképzelem. Hát utána meg ahogy oltották, ugye alap nélkül volt ez a ház, mert vályokház, és akkor még az egyik szoba az még félig meddig így épp volt, de viszont hát ahogy a vízzel így belocsoltak ugye az ablakon, meg minden, hát ez a vályok beszívta az agyag, és akkor egyik reggel így kijöttem, egy 5-6 másodperc múlva összedőlt a ház. Beomlott a fal, úgyhogy ha ott alszok ott bent, akkor ugyanúgy betakaroztat maradok, annyi az egész. Úgyhogy azt szomlattam is. Hát persze nem csináltam meg, az igaz, de hát miből? Legyen meg a te akaratod a kilakoltatott lélekben.
legyen meg a te akaratod a kilakoltatott fejekben is, azonképpen házkutatást tartass, úgymond önkéntes revíziót, hogy visszasejtesedjen, hogy visszasejtesíthesd mi benned mennyei, azonképpen itt a földön is életre tévedt egyszeriséged. Tehát azt a mennyeit kell nekünk áldozatok árán is, ha kell, a minden napjainkban is létrementeni. De emlékszem rá számtalanszor, Igen. a kislányát vitte ki, úgy kézzel vezette, és hát még egész kicsi volt, és ő meg egy igen energikus ember, hát majdnem azt lehet mondani, hogy húzta magával a gyereket, de mindig vitte magával, dicsérte legyen mondva, úgyhogy nem vetette el, meg ilyesmi, mert gondolt, az ő maga módján gondját viselte neki. Hanem ilyen hasonló lélek volt, mint ő, már művészet terén. Egy csinos barna nő volt, az biztos. Azt az öccse elszerette tőle, azóta nőtlen. Van itt répa, mondom, nem kell Józsi, de azt, hogy elfogadja. És akkor elvittem neki répát, és akkor valamilyen gyöszörgést hallottam, mondom, Józsi, mi van? A kislány bent a lakásban, ott voltak egy kecskék, bárányok bent a lakásban, a kislánnyal. Hát ilyen, mondom, ilyen körülmények között élt. Arról volt szó, hogy ki volt egy kis bárányba, egy kis kecske, levágta magának, és akkor abból értek egy bizonyos idei szakasz, ideig, na hát azt nem tudom. Mert mindig voltak is sok japánkacsak, japántyúk. Mondta, van neki, azt most vágtam egy kecskét. Igénytelen Hát különben. van egy kis kecske nőt, az mit tudom, és akkor levágta, azt akkor abból éltek. Hát azért mondjuk kettecskén azért gondolom, nem nagyon nagy fogyasztás van, gondolom, hát ő sem abból nem volt nagy kajás egyébként, ő sem. Őnek elég volt egy szelet akármi, és akkor meg van oldva. Tűzvízbe elpusztult a kis gyermeke, és akkor gyermektelenül él mostan. Nincs neki senki. Szárzán életet él, mondjuk ez még, de előbb-utóbb ez megszakad, nem fog végtelenségig bírni, mert őnek is lehet egy problémája, mint bárki másnak, és akkor már vége az egésznek. Azzal tisztában van, hogy a végzetőt is eléri, már úgy arra tett említést. Ő tudja, azt mondja, hogy előbb-utóbb az lesz, hogy majd amikor már nem bírja ezt a dolgot, akkor azt mondja, majd tudja, mit kell tenni. Hát persze, ezért. 90-től vannak nekem végül is marhák. És akkor hát pár kecske, ugye, hát azt abból tartom fönn magam. Ő a bimba, ez meg a zsemle, a futyóka meg ott van a... Na mi van, megijedtek? Villanyszerelő a szakmám, már úgyhogy általános iskola után ugye beadtak a ipariskolába, ugye azt végeztem el. Közben hát dolgoztam nem nagyon a szakmába, úgyhogy nem tetszett nekem ez a villanyszerelés, végül is nem vonzott engem, mert elvégeztem így levelező tagozaton ide a gimnáziumot, így a művészet vele vonzottam én legjobban, de hát ugye nem engedhették meg ugye a szülők, hogy mit taníthassanak, de úgy bennem úgy megvolt, mindig észrevettem valami szépet, azt lerajzolgattam, vagy így portrékat így bárkiről, ugye így akár osztálytársakról, vagy valami, és akkor volt úgy rá a szándékom, hogy mondom, megpályázom a képzőművészeti főiskolát. Nem sikerült, sikertelen volt így a fölvétel, mert mondom, hogy afelé vonzottam, de hát azt ugye azért úgy megmaradt így bennem, így kiállításokra azért néha így sikerült elküldeni, egy pár képet elfogadtak, úgyhogy nem mondom, hogy nem. Volt Pesten a Rideg Sándorban is művelődő házban, akkor Pomázon, és volt kiállítva képen. Komáromban is, Tatán is, akkor volt Nagymaroson, hát így Mikolán is volt 83-ban. Most akkor az miatt még megpróbáltam még egyszer, hát így Pestre is elmentem ebbe a Vasutas Képzőművészeti Szabadiskolába, ott is voltam egy darabig, mondom, hogy hát ha, de aztán nem jött össze a dolog. Hogy mondjam, az Istent akartam jobban megismerni, úgyhogy a művészi szempontból is, hogy ugye, hogy ezeket a szakrális dolgokat ugye jobban tudjam a helyére tenni. Úgyhogy, hogy mondjam, na, hogy egy képnek meg legyen a tartalma. Úgyhogy nem csak az, hogy na, hogy most befestem Jézust, vagy mit tudom én, akármelyik apostolt, vagy minden, de nem tudom, hogy mik a attribútumai, meg mi, hogy van, meg hogy élt, meg minden. Hát ha nem ismerem, ugyanúgy, hogy valakit lerajzolok, ha nem ismerem a személyiséget, nem tudom visszaadni az a kép, az nem olyan, hogyha nem ismer az ember. Lélektelen végül is mondhatni úgy. És akkor azért, hát
Jó, hát nem sikerült végül is, mert... Na várjál, és akkor az volt az elképzelésed, hogy az volt emiatt... Hát nem is az, hogy emiatt, hát meg az, hogy több legyek általa valamivel. Na, hát meg az, hogy az sosem késő tanulni végül is olyan, hogy az embernek a agyát is kell csiszolni, nem csak az, hogy most a testemet edzem, és akkor kész. Szellemi táplálékra szüksége van az embernek, annyi az egész. És akkor jelentkeztél papnak? Hát nem papnak jelentkeztem, hát csak teológiára, hát egy ilyen, hogy mondjam, esti iskola az, vagy hogy mondjam, inkább úgyhogy nem nappalira, mert akkor papnak kellett volna jelentkezni, nem papnak, hanem hát világi, végül is a tanári diplomát adott volna, hogy elvégzem, de hát a körülmények úgy jöttek össze, hogy sajnos nem folytathattam. De fölvettek? Hát fölvettek, igen, úgyhogy hát fél évig jártam, de már vizsgára már nem tudtam elmenni, mert bizonyos helyzetek miatt nem tudtam részt venni a vizsgákat. Fix jövedelmem ugye nekem nincs. Úgy elterveztem magamnak mondani, hogy 10 évre, hogy majd összeszedek legalább 1 milliót, azt abból így majd finanszírozom magamat így a művészet felé, de közben megszerettem az állatokat. És hát nehéz tőlük megválni, nem tudok tőle megválni. Megkedveltem őket, és ugye szerettem a tejet, hát amúgy én nem vagyok alkoholista, mondhatom azt, hogy néha-néha 1 decit most már megiszok, de azelőtt abszolút nem ittem, úgyhogy abstinens voltam, de meg nem is dohányzok, úgyhogy a természetet szeretem a legjobban. 3, 4, 5 is, 5 tehenem is volt, úgyhogy most már csak így 3 van. 3 tehén, 3 borjú, meg egy bika, de mondjuk vemhes mind a 3 tehén most. Úgyhogy egyik az most fog ellenni majd egy hét múlva. Itt jobb nekik ez a beszögelés. Tudom én, hogy védettebb így a széltől, vagy mit tudom, hogy olyan idő van esetleg, de hát mondjuk ők edzettek. Na. Magamnak így szoktam azért csinálni nyáron túrót, sajtot, ilyesmit. De, meg ilyen aludtáját, hát ugye azt megiszom, meg ezért volt, amikor 4-5 liter is így elfogyott, meg hát így a családban, hát mondjuk a húgomot szoktam segíteni, hát gyerekeknek, hogyha úgy tej kellett, azért adtam, de hát nem arra értem én, hogy én ebből úgy mit tudom én gazdálkodjak, hát vannak. Ameddig úgy jónak látom, addig vannak, aztán föl lesz számolva. Ahhoz, hogy mondjuk abrakot nem sokat láthat. Amikor fejtem, hát mondjuk tavasszal fejtem őket, meg a nyáron, de hát most hagyom, hogy a borjuk kiszopják, úgyhogy már TS már nem tudta művelni idén sem, nagyon letkési TS szántotta föl, meg aratette be, azok is aratták le, mert a Mikolaj TS már meg is szűnt, úgyhogy annak kampó. Én másképp tartom, mint a többi, hát Istenem, a nomádok ott tartottam, amikor bejöttek az őseink, most nem azért mondom, hogy őket hozzam példának, de ha vannak olyan területeket, amit ki lehet futolni, meg ezzel mi kárt okoznak? Szerintem a jószágok semmi. Jó, mondjuk, hogy itt csak be vannak kötve most, mert délelőtt legeltek. Hát este is itt vannak. Úgyhogy hát elengedem, vagy mit tudom én, amikor így kint vagyok, akkor legeltetem őket, azt utána megkötöm. Lakáson persze volt. Akkor volt a Petőfi utcában, ott is volt. Hát ugye az leégett 86-ba, de hát apám így megmaradt. Végül is az még most is úgy nagyjából úgy megvan. Lakhatnak végül is ottan, de minek lakjak, mikor én nem szeretek lakásba lakni, ez az igazság. Megszoktam kint így a természetben, jobb a levegő, és nekem megszoktam itt a kinti életet, úgyhogy állatokat úgyis őrizni kell, nem lehetnek őrizetlenül, úgyhogy jó, mostanában nem mindig vagyok kint velük, de kint aludtam mindig, hát tudja bizonyítani Józsi is, ugye társam, akivel együtt voltam, Vargával. Na most már nem, ő bezárja most már egy állatait, hát én nem zárom, én nem zártam úgy sosem. Nagy kitartással, mert nem kis gond, amit ő csinál, mondjuk, hogy nem kis munka, mert kint hát jó, az idén nem volt nagy tél, de vannak, amikor komolyabbak is. Az állatot is egész primitív körülmények között tartsa, és nincs elkeseredve soha, meg nem filózik azon, hogy mi lesz holnap, vagy minden. Eszik valamit, vagy nem? Nincsen. Tökéletesen így meg van elégedve. Az eszik holnap valamit, nem? Biztos mindig van neki. Igen. Azt mondja, tej van. Hát igen, az van bőven. Egy márhaállományt azért valaki hogy tart, az elnézés azért, hát oda kell figyelni. Hát ez nem kis dolog az, hogy csak hogy engedjük a szabad rájára, akkor majd ez éppen olyan, mint az ember fölnő. Hát majd fölnő az ember. Hát szóval
Szóval ő neki szóval nincs konkrét elképzelése, megmondom ezt, hogy konkrét elképzelése nincs, hogy a gazdasággal foglalkozni, el akarok mondani. Ő neki ez maga. Ennyit akarok. Ez konkrét nincs elképzelése neki ebben a szempontból. Igen, ugye elzél, de hogy hát ha maga látná az, hogy milyen körülmények között élnek azok az állatok, amit úgy fölnevel, akkor maga azt mondaná, hogy ez kínzás. Állatkínzás. Kínzásoknak a egyik változata. Még lehet, hogy van lehet, hogy van egy másik változata, de ez is egy változata. De hát ezt nem lehet csinálni. Ugye. Így nem lehet gazdálkodni, így élni Meg lehet. tulajdonképpen így Hogy mondják, nomád élet? Nomád. Hát azt úgy lehet esetleg, hogy hát eszik, nem eszik. Na jó, de azok is azért tartanak a nomádok, hogy hát, eszik, no jó, de ezt így nem lehet tartani állatállományt. No, szóval én vélemény ez. Na. Számomra a madár azért is fontos, én álmomban nagyon sokat repülök. Ez nagyon érdekes dolog, és persze úgy repülök, hogy ólom lábaim vannak, ólom talpaim vannak, és nagyon nehezen tudok föl szállni a magasba, de onnan úgy érzem, hogy átlátom az egész világot, és ez egy boldog álom. Ezért volt, hogy adtam el belőlük borjút, vagy vágtam le. Volt úgy véletlenül, hogy na, kicsit bedühöttem együtt, és sikerült egyiket úgy megütnem, egyből megdöglött. Mondjuk olyasmi már nem fordul elő, de hát volt olyan. Úgyhogy egy ilyen bikát megcsaptam, és leszakadt a szívem. Hát eleve a születés, ugye, hogy születik egy borjú, hát ki tudom venni, mit tudom, a kecske, hogy elég tudok segíteni neki. Én nálam nem voltak komplikációk, meg én nem hívok állatorvost, hogy nem most hogy kell, meg mit tudom, micsoda. Engemet érdekelt, meg kíváncsi vált, tehát minden. Meg hát figyeltem őket, hát így anatómiailag is, ugye, hogy mi hogy van, hát végül is megfigyelés. Na, azért is tartottam őket jobban, hogy művészi szempontból is figyeltem őket végül is, meg hát meg is szerettem, hogy egyedileg is őket, úgyhogy na. Ez a kedvencem, ez a török szarvú. Ez a futyóka a kölyke neki. Nem mondom, ezzel olyan volt, ki volt pányvázva, szerencsétlen, hogy ki volt kötve. Megijedt, ott leszakadt neki így a szarva. 3 hónapig, mondom egy centire, hogyha volt így a koponyájától, fő volt neki szakadva, és visszafort neki szépen. Majd akkor le kell izélni vágóba, meg minek, ilyen izé. Visszatapadt, visszanőtt neki, hát hogy így áll a szarva, engemet ez nem zavar. Beszoktam fogni őket szekérbe is különben, úgyhogy így mennek ők kocsiba, és jár most tehénámet. Az a gerle, a bikáma, majd attól lesznek most az utódok, ha lesznek, remélem. Mondom, arról már azért már látszik azért, hogy valami van vele. Nem a szúnyog csípte meg. Én nekem volt, hogy -15 fok bellett a kecskőregem a jégre, mégis megmaradt. Valaki meg pátyogatja, azt úgyis megdöglik, úgyhogy tök mindegy. Amelyik életre való, az megmarad, ami férgassa, az úgyis elpusztul. Mi van, elevatta? Mi van? Mikor dobod meg? Kicsikét, he? Figyelj, hogy Jó van. Jó van. Melegszik a tőgyecske? Melegszik, ugye? Na. Ja. Aha. Rugdoskodik. Bika lesz neki. Már innen tudom. Tudom mindig különben, hogy mi lesz. A nézésre megmondom, ennek bika, ennek üsző. Pedig én nem tanultam semmiből ezt. Hát tudom. A hasa formája vagy? Tudom, hogy mikor látszik rajta, hogy bika van. Az tovább is hordja különben, meg az, hogy jobban rugdoskodik benne. Az üsző az nyugodtabb. Meg az nem dobja a nyákot. Úgyhogy, mert ilyenkor van úgy, hogy 2-3 naponként egy ilyen kis nyák jön ki belőle.
csacsival sétálni, a Józsi ott fogja. Kukorica csucka, uram, vagy mi a fene volt, az nem csucka, hanem az a haj, tudja, babának hívják, vagy mi egymásnak. A Józsi fogja vízfestékkel és dolgozik. Józsi, mondom, mit csinálsz? Azt mondja, mindjárt meglátod, azt mondja. Jövök vissza, tökéletes kész. Állítom magának, hogy művész urak sem csinálnak különbet. Na de mit csináltad? Mit? Egy Szűz Máriát lerajzolt, mit tudom én még, várnézésre. Hülyeséget nem akarom mondani, mi van még ott mellette, de nagyon, nagyon klassz, amit csinált. Nem tartott egy fél óráig. Ne légy ideg. Nem tőlünk? Ne légy ideg. Bundákkal, hát ugye vannak ilyen prémek, azzal betakarom magam, leszigetelem magam, azt a saját testemmel fűtöm magam. Ennyi az egész. Soha így nem fáztam meg, egy orvos az nem sűrűn látott. Néha folyik az ember orra vagy valami, de mit tudom én, tüdőgyulladásra, meg ezért nem volt, hogy a földön fekszem. Szép ez a vidék, hát Börzse, hát végül is, na hát itt ez a része, meg csodálatos, na, ez a Ipoly völgye. Úgyhogy jó. Hát meg itt ilyen avarkori sírok is vannak, ugye itt a Górhegynél, tehát itt találtak már ilyen leleteket, meg minden, hát meg én is azért szeretek nézelődni így a szántárba, hát ha valami van, ami nem csak egy kavics, hogy valami megmunkált eszköz, ugye észreveszi az ember, hát fölveszem, persze gyűjtöm azt, hogyha úgy van, hát adom a múzeumnak. Már adtam le. Hát jó, így a régi koroknak így emlékei, hogyha úgy az embernek a kezébe keveredik, hogy nahogy mégis, hogy hogyan élhetett ez az ember, elképzeli. Sok minden megfordul az ember agyába, hát az embernek az agya, hát szabad, nem? Hát arra gondol, amire akar, végül is csapong az ember képzelet. Még ebben a korban nem szeretek élni, megmondom úgy őszintén, hogy az a modern kor nekem nem tetszik. Végül is azért is választottam ezt, mert így érzem jól magam. Kész. Úgyhogy nem a mesékbe akarok visszatérni, vagy valami, hanem hát igen, hogy a természeti viszontagságoknak ki van téve az ember, és hogy, hát, hogy mit bír fizikailag, meg mit tudom én. Szóval az, hogy na, akkori emberek nem semmi emberek voltak, és meg tudtak élni, akkor mitől nem lehet most is megélni ugyanúgy. Kész. Hát ha lehet. Mitől nem lehet kipróbálni mindent. Hát, hogy mire képes az ember, hogy meg tud úgy élni, vagy nem tud, hát ez kiderül.
ugye ott lent a istáló, hát ilyen fészer, ahol előtte éltem még tavaly. Hát ugye ott télen, hát éjjel patkányokat visítoztak, volt vagy 100 patkány, és meg mit tudom, de napközben meg oda jött az ökörszem a lábamhoz, 20-30 centire, azt nem ment el. Hát ezt melyik ember tudja megmondani, hogy mi van. Hát, na azok az érzések, azok a pillanatok, az, amik nem mindenkinek adatik meg. Már azért is érdekes. Hát igen. Már én nekem úgy jövő, már olyan értelemben, hát már ilyenkor már meg kellene lenni alapozva az embernek, hogy na, így van, majd hátra lévő napjait, majd így, meg úgy, hát ugye, meg nyugdíjra. Én a nyugdíjra nem gondolok, nem is úgy éltem, meg nem is úgy élek, úgyhogy mindig valami máshoz a holnap is kész. Máról holnapra élek, ennyi az egész. Ez van. Nem mindegy, hogy fogja az ember a halat. Hát ugye én nem pecázom. Nekem oda jön a hal. Mondhatni azt, hogy a lábamhoz volt olyan is, mint a mesébe, vagy mint a Bibliában, és ugye, hogy megyek szépen, gyalogolok így a vízbe, és akkor odaérek egy ilyen helyhez, mondom, tapogatok így a lábam, itt mi van? Egy rakás hal öreg. Szépen így fogom, mondom, tartsd a zsákot, ott voltak így haverek, és így raktam bele így a halat. De annyi, mondom, süllő, ponty, akkor Márna, Domolykó, Kárász, mind egy helyen. De hogy miért, és nem is egyszer volt ilyen, hogy végül is egy ilyen, hát ajándék, végül is ez ajándék. De én mondjuk szöcskét is megeszem ugyanúgy. Úgyhogy sok mindent, amit máshogy nem nagyon enne, meg így magyar ember nem igen idegenkedik, mondjuk legtöbb ilyen különleges étkettő. Fogtunk mennyhalat, rákot a patakba, elég tiszta a vize, hát most már így a szél azért be van fagyva, de nem maradna meg benne a rák, hogyha nem volna tiszta a vize. Kézzel fogom a halat. Ennyi az egész. Én mindig úgy fogtam. Tudom, hogy körülbelül, hogy hol, milyen hal van. Nagyjából azt tudom, hát ugye tapasztalatom van. 5 éves korom óta halászok. Végül is. Hát ugye patakba kezdtem, és akkor utána Ipolyba. Ha úgy van, hogy éjjel van, akkor bemegyek így a solyóba, befekszek, mit tudom én, a mederbe, nekem jönnek így a halak, úgy, ahogy mennek föl, ugye, mert oxigént keresik, és általában a hal az oda megy, ahol hát oxigén van neki, ahogy jobban mozog a víz. És akkor ott megállnak így a márnák, azok jobban szeretik, ugye, Márna, akkor ilyen Domolykó, azok szeretik, ugye a csendesebb vizeken, ugye, ponty, harcsa, meg ezek feküsznek el, és akkor az úgy megvan. És akkor hát így a terepről látom, hogy körülbelül mi hol van, akkor oda nyúlok, ott tapogatok, kövek alá, tustó alá, vagy gyökerek alá, vagy ahol ilyen padmajok vannak, és akkor oda befekszek, vagy bebukok, és akkor megkeresek. Betlehem városba, hogy az egész tartomány mennék sumába. Elindul a József is, a Szűz Máriával, Istennek erejéből, terhes mátkájával. Még ma is közösséget teremtenék. Szóval addig, amíg lesz hitem, meg energiám, addig azt hiszem, hogy ez az én éltető elemem. Te Jóska, nem volna kedved velünk játszani, amit tudom, Betlehemesbe? Mondom, mit én nem szívesen. Hát végül is már belül úgy éreztem volna, de hát mondom, hogy öreg vagyok én már erre a szerepre, meg mit tudom, én mondom, ne vegyem el a fiataloktól úgy a lehetőséget, de hát végül is, hát nekem is tetszik, most mit mondjak, meg szívesen játszom velük, meg hát örömet szerez nekem is, meg hát végül is, hát örömet szerezhetek másnak, az már nekem plusz öröm, úgyhogy meg hát szívesen járok persze hát velük, úgyhogy akár ide vendég szereplésként ugye Szlovákiába, vagy ugyanígy itt a környéken lévő falvakba, végül is mindegy, de bárhova szívesen megyek velük.
Betlehem városába, rongyos istállócskába, siessünk. Elindulának és el is jutának, Szűz Máriának jó napot mondának. Vegyed kis túrót, hoztam fölségednek, mit egész nyáron nagy kínnal kerestem. Ezért fölségednek nagy jó szívvel adom, adjál te is pajtát. Sebből folyik, mint a tenger, ott kihatik jót az ember. Egyik angyal gurulják, a másik meg trombitál. Ha öreg bundáznak, jól van, mert megfázasodni nem akar soha. De mi tudjuk tenni, mert megházasítni bolondság volna. Bolondság volna. Mi az a fényes? Gyertyőrák, öreg! Hát az a gyapja szőrű? Kis bárány öreg! Hát az a nagyfülű? Kissza már öreg! Hát a kis Jézuska hú fekszik? Ott fekszik a jászolban, rongyos naszajában. Nézzem bele jól. Látom már! Az a kis szőke, aki trúkka pállik. Hú, de fényes van! Ilyen nagyon volt, hogy értenéked, mit adjak? Drágább ajándékkal én nem táplálhatlak, hanem egy jubőrrel mostan betakarlak. Már úgy várja az ember már nyáron, hogy na, mikor lesz már karácsony, vagy legalábbis, na hát mondjuk nem azért a napért, végül is egész évben szeretetbe kellene élni. Én egyedül töltöttem a karácsonyt, mondjuk karácsonyfám volt, már évek óta nem volt, és most véletlenül a papnak maradt egy felesleges, azt adta le, úgyhogy volt, de díszítetlen volt a karácsonyfám. Egy szem szaloncukor sem volt rajta semmi. Most találkozik vele, tornacipőben van. Most már elnézést, hogy megfagynak, meg rögtön robbannak. Ő meg bírja. Meg hát az a nomád, az, hogy kinn a szabadba. Például jártam arra, még a lovammal, ahol ő tanyázott az Ipoly parton. Egy egyszerű vaskardó, így kirukasztva mind a két feneke, és abba aludt, hogy ugye eső vagy ilyesmi ne érje. Hát ez egy másik ember hogy bírja? Amikor az ágyban kielszik a tűz, akkor fázik. Ilyen rendkívül adottsága van neki. Aki őtet nem ismerik el, az egy Schuster cipészek. Annak ő munkáját nem ismeri el, az egy normál emberben valahova tartozik. Ő neki van egy valami tudomány itt a díszben, nem nálam, ő nála, és őt egy cigány gyerek. De őtet szigorúan ismerik, hogy Pusztai Józsi, és elismerjük őt, hogy mit tud. Kész.
Hát jelet hagyni, gondolom, hogy ez a világ legtermészetesebb dolga. Ha más nem, akkor a génjeinkben, az utódjainkban. De hogy a teremtés jeleit másféleképp is itt hagyd esetleg, ezt már nem te fogod eldönteni. Hogy szeretnéd, vagy szeretném, igen, hát igen. A lelkem mélyén igen. Ezt én azt hiszem, hogy ezt bárki kimondhatja. Tehát, de valami van aztán ebben, tehát valami van az olyan, bárki kimondhatja gondolatokban, hogy azt a gondolatot már réges-régen nem te írod, hanem valaki írattatja veled. És hogyha az ember nem direkte plágiumról beszél, meg nem direkte áthallásokról, akkor ebben biztos, hogy van valami eleve elrendeltetett is, szóval ezt így képzelem. Hát ugye adom neki a csengőn, és azt mondja, te rázol. Hát ugye, ahogy a csengő egyik darabját fogta, én meg a másikat, azt ilyen kék ívet húzott, levágódott ez Tamás Pál székre. Hát ez volt. Hát véletlen volt, de nem tudom, hogy ott történt, hogy én hogy rázhatok.